Sziasztok! Story time! Ez most akkor jött, de story time-ozzunk. Ugye van egy barátom, Zsófi. Játszottunk Robloxon Brookhaven-eset. Nem tudom hova rakni. Na, tehát, hogy játszottunk Brookhavenben, és jött egy fiú, és megkérdezte, hogy lesz-e Zsófinak a csaja. És hát, hogy Zsófi lesz-e a gyereknek a izéje csaja. És akkor hát igen, lett is. Csak az volt a baj, hogy folyton csókolózgattak. És Zsófinak ebből már többet tele lett. És ugye most segítettem neki csinálni a tervet, mert hogy nekem már volt tervem előre. És akkor most így megszivattam tegnap este. És akkor most Zsófival szakadtunk ugye a röhögéstől. És ma pedig újra megtesszük. Újra fogunk szivatni. Csak máshogyan. Zsófi be fogja kamuzni, hogy neki van igaza, miközben nekem van igazam, hogy a hőből leszbikus. Tehát, hogy ennyi. De szép fejem van. Na, tehát, hogy ez lesz. Arról is lesz videó. Tehát, hogy igen. Közben itt skincare. Na, tehát, hogy igen, meg fogjuk szivatni ezt és az a neve, hogy Dani, vagy Jászmin, elvileg leszbikus. Ami elképzelhetetlen szerintem. Bár mondjuk a mai világban sok a fogyatékos. Na, letörlöm az arcom. Tehát, hogy csak ennyit akartam. Tehát, hogy lesz ma egy videó is.